Sziasztok! Szia! Szia! Képzeljétek el, ilyen gyorsan eltelt a tavaszi szünet, mint egy szempillantás. És kezdődik az óvoda, meg az iskola. Ó, tényleg, kezdődik az óvoda, meg az iskola. Meg a mesék. Ó, igaza van az üminek, látjátok? Az viszont jó hír, hogy újra kezdődnek a mesék, most már egészen a nyári szünetig, néhány szabad nappal tarkítva. Ma nem is egy igazi mesét hoztam, inkább egy történetet. Ki hallott már Leonardo da Vinci-ről? Én. Igen. Doma még nem hallott, Émi? Mit hallottál róla? Ki volt? Az, hogy egy festő és egy feltaláló. Így van, sokan nem tudják, hogy feltaláló is volt, nem csak festő, de ráadásul még ennél is több volt. Leonardo da Vinci egy igazi polihisztor volt. Tudjátok, mit jelent az, hogy polihisztor? Nem. Az, aki nagyon-nagyon sok mindenhez ért. Hát képzeljétek el, itt vannak a találmányai, közben kezdek el is bújni. Volt ő még azon kívül, hogy festő és tudós volt, és feltaláló. Volt ő még matematikus, hadmérnök, anatómus, szobrász, építész, zeneszerző, költő és író is volt. És most a találmányairól lesz egy kis történet. Van kedvetek meghallgatni? Igen! Akkor elő a varázspálcákat! És varázsoljatok minket Meseországba! Csiribú, csiribá, nyíki mesetár! A mai mesetárunk, ahogy mondtam, csak félig meddig mese, valójában egy igaz történet, és a címe a kisbárány meg a találmány. Minden ezer mesternek ajánlott az írója. Kinn a réten, reggel délben gondban van a barika. Ha eső esik, zsugorodik picurira. Ettől leszem baromira ideges egy szép barika. Ha a zuhér megered, az állatka összemegy. Pici-pici kicsire, mint egér vagy kis csibe. Hogyha a nap kiragyog, nagy lesz, nagyobb, még nagyobb, aztán ott áll akkorában, mint korábban. Hú, nyugodtan napozik a következő záporig. Fejét csóválja Leó, a pásztor. Ezt végignézte már jó párszor. No, irány az állatorvos. Ilyen a gazda, ha gondos. A gyapjú az gyapjú, kérem. Összemegy ez mindenképpen. Csóválja fejét a doki. Mit is adjunk, mit is neki? Talán kis vízhatlanítót? Vagy még zsugortalanítót? Puffadástalanítót? Erőlködhet bármennyire, nem segít ezen semmi se. Leó morog. Na, szép dolog, annyit mondok, örökre megoldom a dolgot. A városban vesz füzetet, ceruzát, iránytűt, papírt, körzőt, szögmérőt, mérőszalagot, na meg radírt, hogyha elrontja, kiszedhesse a satírt, meg amit írt. A karám egyik felében, épp a jászol közelében, neki lát rajzolni szépen. Lehetne tervezni eképpen két hatalmas legyezőt, hogy ez őt, hip-hop, megszárítsa itt-ott. Vagy egy guruló házikót, mely záporban sem ázik át, vagy ne legyen túl csicsás, csak olyan barikás, masszív, szellős, elegáns. Telik-telik a papírja, titkos jellel, rója, írja, ahogy csak bírja. Napok óta nem is látják csak a hátát. Ez aztán a szép barátság, aztán egy szép nap hajnalán. Tadám! Haha, ugrik szögdel barika, pörög, mint egy karika. Többé nincs gond, se hiba, házat épített Biza, az ő gazdia. Fülig ér Leó mosolya. Hű, remek ez a műremek, csak hogy az ernyő a szélben. Sutty! A kis bárányt a levegőbe emeli szépen. Gyere vissza, ordít Leó, de hasztalan. Báránykája már messze van. Bárány felhős égen,
járván ámul, örül a bárány. Fentről nézve a föld csoda szép zöld el a rét, összes barátja összement, Leó se nagyobb, mint a porszemek. Fátyolok, gomolyok, s réteg felhők közt utazva hirtelen. A legszebb angyal fehér bárány, akit valaha látott, előtte terem. Szíve szögdécsel szambázva, bari módra perdül táncra. Hip-hop odaérve esernyője csücskét, elcseréli egy felhő csücsökre, s az égbe költözik fel örökre. Gazdája Leó, teli torokból ezt kiáltja. Várj meg, ha-hó! Sosem adja fel a pásztor, elveszett báránykáját, megtalálja bárhol. Előkap iránytűt, papírlapot, körzőt, szögmérőt, ceruzát, mérőszalagot, na meg radírt, számol meg, ír, ahogy csak bír. Akár kell, akár nem kell hozzá találmány, egy biztos, előkerül az a bárány. Hát így volt, mese volt, amit mondtam, igaz volt. Holnap találkozunk újra, és nagyon-nagyon köszönjük a sok-sok levelet, amit a szünetbe írtatok. Írjatok most is bátran! Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!